Szólásszabadság szerintem azt jelenti, megmondom a cucit, amit kell. Fontos. Az ember merje vállalni a véleményét. Az igazságot kéne kinyilvánítani, feketén-fehéren, ahogy van. Minden állampolgárnak a saját szabadságát jelenti, hogy hangosan kimondhatja azt, amit gondol. mivel hogyha nem mondod ki, és benned maradnak azok a dolgok, amik téged foglalkoztatnak vagy zavarnak, előbb-utóbb úgyis kitörik valamilyen szinten, ami benned marad. A demokrácia azt feltételezi, így írják le a klasszikusok, hogy a népek és az emberek, a polgárok hatalmát jelenti a demokrácia. Hát nem lehet hatalom anélkül, hogy az emberek nyilvánítsanak véleményt arról, amit gondolnak a hatalomról, a kormányokról, a politikusokról, azokról, akiket azért ők választanak meg, vagy ők neveznek ki, hogy képviseljék az érdekeiket. Egy diktatúrában legyen az fasizmus, vagy náci, vagy kommunizmus, vagy vallási fundamentalizmus, nem lehet, nincsen szólásszabadság. Ott hallgatni kell. El kell fogadni minden rosszat, ami jön a hatalom részéről. Mielőtt arra a kérdésre válaszolnánk, hogy a szólásszabadság azt jelenti-e, hogy bárkiről bármit büntetlenül mondhatunk, előbb azt kellene megnézzük, hogy a ma embere számára mit jelent a szabadság. A szólásszabadság elsősorban az egyik alapvető szabadság. Mondhatunk akárkiről, akármit, de nem ez a szólásszabadságnak a legfontosabb jellege. A felvilágosodásban gyökerező modern ember számára a szabadság az egyik legfontosabb dolog. Az emberek ezáltal tudják önmagukat kifejezni. Nem lennénk emberi lények, ha nem tudnánk véleményt mondani hangosan, vagy írni, vagy közvetíteni mindenről. Egy ország korlátozza a szólásszabadsághoz való jogot, akkor tulajdonképpen korlátozza azt, hogy az újságírók vagy az egyes állampolgárok bármiféle kontrollt gyakorolhassanak az ő politikai tevékenységükre. Nem csak, hogy jogunk, hanem nekünk felelősségünk is a következő nemzedékekkel szembe, hogy kiálljunk ezért, és szót emeljünk, mint ahogy látjuk most Romániában, hogy több mint 700 000 ember tüntet azért, nem föltétlenül azért, mert a kormány elfogadott egy rendeletet, hanem azért, mert a kormány úgy fogadta el, hogy felháborította az embereket, mert az emberek szeretnék tudni, az állampolgárok, akik fizetik ezeket a politikusokat, szeretnék tudni, hogy kinek a javára kormányoznak, milyen típusú kormányzás van, stb. A 20. századnak hogy így mondjam, a vívmánya pont az, hogy az emberek most már nem csak a családi körben vagy a baráti körben nyilváníthatnak véleményt, és nem csak magánügyekről, hanem elsősorban a közös ügyekről. Szólásszabadság, vagy amikor azt mondjuk, hogy szólás és véleményszabadság van egy országban, akkor nem szabad arra gondolni, hogy most bármit kimondhatunk, mert ha nem mondhatom ki, akkor lám sértik az én alkotmányos jogaimat. Nem. Nekem nem csak jogaim vannak, hanem kötelezettségeim is, és morális kötelezettségem az, hogy ne hazudjak. Én úgy látom, hogy a véleményszabadság vagy a sajtószabadság az összefügg az ember morális énjével. Most akkor csak azt mondhatod, ami igaz, és csak igazat szabad mondani. Most, ha igazat mondasz, akkor az igazat a sajtó, illetve véleményszabadság jelszava alatt nem szabad büntetni. Ha viszont nem mondasz igazat, és úgy rágalmazol valakit, akkor azt meglátásom szerint nem, hogy büntetni lehet, hanem büntetni is kell.
Napjaink Romániájában éppen ez történik, hogy az emberek nagyon könnyen kimondják egy politikusról, hogy igen, ő korrupt, ő hazug, ő csaló, ő lop. Rengeteg negatív jelzőt ráaggatunk az egyes politikusokra, anélkül, hogy mindezt bizonyítani tudnánk bármivel. És Szólásszabadság kell, hogy létezzen, mi úgy gondoljuk, hogy mindenki részére, a szegények részére, a nők részére, a kisebbségek részére, a gyerekek részére is.